Azt látom a világban, hogy talán érdemes újra gondolni azokat a negatív érzelmeket, vagy kinyilatkoztatásokat, amelyek jelen vannak egyébként a világban, de Magyarországon elég dominánsan, mint a bírálat, a kritika, ami azt gondoljuk, hogy talán egyfajta őszinteség, vagy aztán már nem is feszültség levezetésként éli meg az ember, de mindenféleképpen, például csak ha mondjuk a legjobb indulatú verziót veszem, tehát a gyerekkel szemben alkotott ítélet vagy kritika, az mindenféleképpen a szülőnél egy pozitív attitűdként jelenik meg, tehát én biztos hozzáteszek, mert lejelzek neki valamit. Tehát jelen van ez vastagon a társadalmunkban is, és azt szeretném, hogyha egy picit megközelítenénk együtt, illetve te, mint szakértő, hogy vajon ilyenkor mi történik, kivel mi történik. Tehát mondjuk, ha vesszük a kritikát, vagy a bírálót, akkor itt mi zajlik tulajdonképpen? Nagyon ez egy jó velős kérdés. Van egy rész, a felszínes rész, amit egyáltalán gyerekkorban mi magunk is a szülőktől vettük át, amikor már mi is most szülőként mondjuk a gyerekkel így viselkedünk, hiszen ők, ahogy viselkedtek velünk, az az érzés állapot egyebek, az az idegrendszerünkbe beidegződik. Ugye ezt alapvetően ma már a pszichológia, agykutatás nagyon szépen kezdi vizsgálni, és ugye most csatlakozik be egy olyan irány, amit úgy hívunk, hogy epigenetika. Tehát, hogy ugye ez még utána vissza is megy a genetikánkba, tehát ott föl lekapcsol egy-két dolgot. Tehát magyarul hajlamosítani fog bennünket dolgokra, és én akár át is örökíthetünk hajlamosító dolgokat. Akkor is, ha soha nem találkoztunk a szüleinkkel. Így van, akkor is, ha soha nem találkoztunk a szüleinkkel. És hát ha megyünk még mélyebb rétegekre, akkor már bemegyünk olyan dimenziókba, hogy akkor kollektív tudati memória, egyéb örökségek, és hát ebben meg aztán végképp igazából most kezdünk teljesen belelátni akár a tudománynak olyan területeiből, mint a fizika, ahol ezeket az egész jelenségeket most ilyen információs jelenségeként kezdjük el vizsgálni, és hát ugye az idegrendszerünk az egy hihetetlen fejlett processzor, az egyik legfejlettebb itt az ismert univerzumban. És ugye ezeket a rétegeket például most kezdjük ott megvizsgálni, hogy ezek mitől és hogyan történnek. Jó? És hogy kire hat és mire hat, hát igazából elsőlegesen nyilván arra hat, aki az ítéletet meghozza, hiszen ez az ő állapota. Tehát, hogy kiről szól, az már egy teljesen másodlagos tényező, hiszen ott van valaki, aki egy létező, és nem mutatjuk arra létezőre, ott a tudatkutatás szemszögéből, mint sokan ma ilyen, még ilyen ezoterikus irodalmakban is, hogy igazából minden csak illúzió, tehát minden van. Tehát, hogyha a tudatot a létezés eszenciájaként definiáljuk, akkor ez az üvegasztal itt most egy tudatos létező, és ő most ugyanúgy részt vesz itt a beszélgetésünkbe, és őt magában ugyanúgy állapotokat vesz fel, hogy én most mit mondok, te éppen hogy mint, és még olyan mélységeket is egyébként érzékel, amit mi itt emberek már nem is biztos, hogy észreveszünk, hogyha rátennénk is berendezéseket, hogy a kristályrács éppen mit csinál. Tehát tudata van annak így is, van, ami látszólag élettelen. Így van, reagál is. Csak ez már kicsit spéci műszerekkelnek. Egyébként az emberben is megvan ez a képesség, csak akkor már egy picit le kell tisztítani itt ezt a kis berendezést ezen az oldalon. És ezért igazából, akiről ítéletet alkottak, ugye a védikus tanítás azt szokta mondani erre, hogy hagyd meg annak, aki az ítéletet meghozta. Te meg csak éld az életedet, jó? Tehát ez az ő problémája lesz, és igazából őt is fogja zavarni. Igen, ezt akkor emeljük ki szerintem, mert tulajdonképpen húzzuk alá többszörösen. Tehát azt mondtad, hogy elsősorban arról szól, viszont azt is érinti, tehát most a fizikai testére gondolok, aki azt az ítéletet meghozza. Sőt, abszolút. Ilyen értelemben, bár fizikusként is ülsz itt, de hát ennek van egy pszichoszomatikája. Egyetlen? Tehát ez abszolút, ez a gondolat, ez leképeződhet a testben. Ez egy energiatest igazából. Tehát teljes kémiai egyebek, minden, amit megbeszéltünk, ezekben mind ott akkor pulzál. Tehát ő ezt ott képviseli, és igazából az a másikra is hat. És igazából, hogy a másik mennyit nyelel ebből, az csak az, hogyha reagál vagy nem reagál, tehát hogy ő benne és mennyire stabil viszont az ő állapota. Az ő állapota. Van benne rezonancia pont, akkor persze egy kicsit belül az ítéletalkotásnak. Tehát itt megint bejött az is akkor már a képletbe, hogy mi magunk mennyire vagyunk erősek, tehát itt bejön egy erő. És egyébként a régi tanításokban azt is mondták, hogy az összes ilyen problémának az igazi alapja a gyengeség. Tehát gyengék vagyunk, valami gyenge bennünk. És az okozza ezeket a torzulásokat. Abban is, aki az ítéletet alkotja, és az, aki esetleg erre reagál, vagy nem reagál. Ha nem reagál, akkor ő erős. Tehát ő meg tudja tartani az ő saját létezése
értékét és azt az öndefiníciós értékét, de vannak ugyanolyan gyengeségek, amire rámutattak, akkor az a rezonálni fog. És akkor ilyen értelemben, amit szoktuk is mondani, hogy ugye magamban a szálkát, másban a gerendát, vagy fordítva, tehát amíg bennem meg tudnak látni valamit, és annak olyan jogos értéke és rezonanciára talál, akkor zavarni fog az ítéletalkotás, és meg is kell gondoljam, hogy esetleg nem egy jogos, amit felhoztak velem, de akkor is elsőlegesen ez egy ön belső vizsgálat, és nem kell akkor sem teljesen bele és bedőlni annak a komplex élménynek, amit az ítélet, vagy az egész érzelmi állapot, vagy valamit, amit kifejtenek fel. Igen, ezt most jól mondod, hogy érzelmi állapot, mert lehet úgy ítélkezni, hogy nincs mögötte érzelem valójában. Tehát egy ez ilyen... egy racionális érzelem. Igen. Ez egy racionális. És azt gondolod, hogy egyébként ami mögött nincs érzelem, az is hat arra, aki kibocsátja magából, tehát hat a fizikai testére? Minden tehát persze. Maga a persze. Gondolat is hatással hogyne. Van. Hogyne. Tehát majdnem, az hogy... egy agyi állapot. Tehát az igen. Is egy agyi állapot, és innentől kezdve, mint az agy, ami a fiziológiának az egyik legfontosabb vezérlő szerve, tehát az az agyi állapot, mert utána az az egész agyi funkciókat is befolyásolja, átbillentheti, az automatikusan ki fog hatni a testére. Most itt a kérdés, hogy ha ezt fölveszi a teste, akkor jön érzelmi állapot. Ha nem veszi fel, akkor csak mentális állapot. A bírálatot gyakran magunkra vesszük, pedig a cél éppen az lenne, hogy az ezzel kapcsolatos rossz érzéseinktől egy picit eltávolodjunk, és megnézzük, mit lehet belőle tanulni, hogyan válhat a hasznunkra. Ha a kritika olyan embertől érkezik, akinek fontos számunkra a véleménye, akkor próbáljuk a hasznos javaslatokat meglátni. A Boldogságminisztérium a Megoldások Minisztériuma. Tulajdonképpen azért vetettem fel ezt a témát, hogy kritika, bírálat, hogy egy picit megmutassam általad, hogy nem feltétlenül kell elfogadnunk azt a programot, amit az előbb itt felsoroltál, tehát amit szüleinktől vagy a kollektív tudatból érkezett, tulajdonképpen ezek a magyarázatok lehet, hogy nem is annyira lényegesek, sokkal lényegesebb az, hogy mi a megoldás, hiszen hogyha a kritikával, a bírálattal saját magunkat bántjuk elsősorban, bár kárt tudunk tenni abban is, akire irányul, ezt nem akarjuk. Tehát lehet egy ilyen döntést hozni, hogy akkor elkezdem irányítani valahogy azt az én navigációs rendszeremben, ami eddig úgy tűnt, hogy irányíthatatlan. Vagy mégis irányítható? Abszolút irányítható. Hát akkor úgy tűnik, hogy az akadály és a megoldás is bennünk van. Abszolút. Egy helyen van, és ez a jó hír. Tehát akkor kimondhatjuk, hogy a világ aggasztó dolgaira, és akkor ezt nem részletezném, mindenki tudja, miről van szó. Betesz a megoldás. Igen, igen. Hogy az a megoldás, az egyénileg bennünk van. Csak és kizárólag. Csak és kizárólag. Abszolút. Hogy lenne fájdalmak nélkül, vagy kevésbé fájdalmasan egymást segíteni, vagy egy jobb világot teremteni? Hát a megoldás ugyanez. Tehát, hogy ha megértjük azt, hogy ennek a régi mondásnak, hogy ismerd meg önmagad, van egy mélységi dimenzió, és már sok ember ezt úgy értelmezi, hogy akkor vizsgálj meg az érzelmeimet, vizsgálj meg a gondolataimat, vizsgálj meg ezt, vizsgálj meg azt, és ez is igaz, de ez egy felszínes része. Ez az igazi tanítás, ugye ez arra utalt, hogy vizsgáld meg önmagad, nézd magadban legmélyre, hogy mit találsz ott, amikor mindent hátrahagytál, tehát már nincs érzelem, semmi. Tehát mi az, ami a forrás, amiből majd egyáltalán ezek az érzelmek születtek, az érzelmekből fakadó gondolatok, oda menj vissza, tehát igazából ma a világnak arra az önkutatásra van szüksége, ami elmegy a végletekig.